16 évet vártunk erre az új oktatási törvényre, mert az azelőtti oktatási törvény az 1995-ben jelent meg, és aztán azt toldozták, foldozták, meg mindenfélét csináltak vele, hogy valamennyire feleljen meg az igényeknek. Most kisebbségi szempontból is voltak olyan dolgok, amik sokkal inkább a helyükre kerültek, az iskola vezetéstől kezdve a tanítandó dolgokig olyan paragrafusok, olyan pontosítások, amelyek a mi szemszögünkből fontosak voltak és hasznosak voltak. Az előkészítő osztály bevezetése, ez egy kimondott pozitívum volt, tehát én azt tudom mondani, hogy az utóbbi 25 évben nem történt ilyen pozitív előrelépés a román oktatási rendszerben. Ez a tanterv azért jó, az előkészítős elsős másodikos tanterv, mert a pedagógusnak a kreativitását nem zárja be. Tehát van benne egy kellő fokú rugalmasság és egy kellő fokú nyitottság. Tehát az interdisziplinaritás, a tantárgyak közötti összefüggések, a tantárgyak közötti átjárhatóság válik nagyon fontossá. Nem választjuk szét egymástól a matematikát és a környezetismeretet. Ezt valamikor én a 30-as évek beli tankönyveket találtam meg a padláson és a szomszéd padlásán, és azt láttam, hogy egyetlen egy tankönyvben ott volt minden. Ott volt a honismeret, akkor még egyházi népiskolák voltak Erdélyben, ott volt a matematika, ott volt a természetismeret, ott volt minden. És ugyanaz a tanítóbácsi tanította, és nem volt neki munkaterve, hanem a könyv szélére írta oda, hogy mikor fogja ezt tanítani, és két-három gondolatot, ami neki nagyon fontos volt, hogy ezt jó lesz majd a gyermeknek megtanítani. Jó lesz majd, hogyha ezt a gyermek tudja és érti. Tehát itt arról van szó, hogy a népi kultúrát, a népi hagyományokat be tudom vinni a tematikus, integrált oktatásba. Tehát kiválasztok magamnak egy tematikát. Azt mondják, hogy őszi munkák. Én azt mondom, hogy szüret. Mert a szürettel kapcsolatos népdalok azonnal eszembe jutnak, hogy érik a szőlő, és hogy badacsonyi rózsafán, és hogy Jeruzsálem kapujában foly a bor, és hogy megkapáltuk szőlőinket, ezeket egy jól képzett pedagógusnak ismerni kell. Nem azt mondja, hogy őszi munkák, azt mondja, hogy szüret, és teljesen más konnotációt adott az egésznek. Teljesen más tartalomvilágot. Kalos Alapítványnál, hát nem tudom megmondani, de már nagyon régen ide járnak tálaságiék, és tanítják a népi játékokat, a népi gyermekjátékokat, és akkor ez volt a veszőparipa, amiben belekapaszkodtunk. Ezzel tudtam felvillanyozni a társaságot, és az egész Erdélyre kiterjedt, hogy gyerekek, van amivel kitölteni ezt a tátongó, hiányzó valamit, ezt az űrt. Van népi gyermekjáték gyűjteményünk, sőt, antológiánk, ha jól tudom. Van, amihez hozzányúlni. De most ezt hivatalos szinten nem műveli senki. Tehát ha ezt mondhatom, hogy a szaktárca, az Oktatási Minisztérium nem szervezett olyan jellegű képzéseket, ahol a népi hagyományok, a népi kultúra legyen a célpont, és a pedagógusok legyenek a célcsoport, vagy a... De ezt az űrt, ezt a hiányosságot pótolják olyan civil szervezetek, mint a Kalos Alapítvány, a Téka Alapítvány, sőt, itt van a Romániai Magyar Pedagógusok Szövetsége, amelyik hetedik alkalommal szervezi idén itt, Válaszúton a Bolyai Nyári Akadémiát. Nagyon jól tudjuk, hogy szemfényvesztés folyik, hogy csillogó-villogó dolgok vannak az interneten. Nagyon jól le lehet kötni a gyermeket, és idézem Molnár V. Józsefet, hogyha a villanypásztorra bízzuk. Oda ültetjük a tévé elé, oda ültetjük a számítógép elé. Ezzel szemben azt tudom mondani, hogy azok a gyerekek, akik itt nőnek fel a Szorvány Kollégiumban, Válaszúton, nincs tévé. Van tévé, de nem úgy működik, vagy nem úgy létezik az a tévé, hogy leülök a tévé elé, és az, amíg a szüleim, mit tudom én, anyuka főz, apuka meg bütyköli az autóját, addig engem rábíznak a villanypásztorra, vagyis a tévére. Itt szervezett foglalkozás van, és megvan az eredménye. Megvan az eredménye. A gyermek szocializációjában, a gyermek tanulmányi eredményeiben el lehet képzelni azt, hogy ide olyan gyermekek is jönnek, akik nem tudnak magyarul. El lehet képzelni azt, hogy a Kalos Alapítvány igazgatója, Balla Ferenc úgy jött oda hozzám a tavaly, hogy figyelj, ma este megiszunk egy pohár pálinkát,
és megünnepeljük azt, hogy Balogh Ferike, aki úgy jött ide, hogy nem hogy magyarul nem tudott, beszélni nem tudott, leérettségizett és bejutott az egyetemre. Ez jelenti a pedagógus munkáját, az alapítvány munkáját, az olyan foglalkozást és az olyan mentalitást, hogy nem létezik az, hogy nem lehet. Mindent lehet, csak meg kell próbálni.